Sziasztok, Elmondó vagyok, és most ebben a videóban azt szeretném megmutatni, hogy hogyan tudtok hozzájutni a Bukkithoz. Ugye, mint mindenki tudja, a Bukkit ugye megszűnt, most Spigot van, de annak is a használatát megmutatom. Mert nekem van egy ilyen két kis aranyos fájlom, ez egy 1.7-es Bukkit, ez meg egy 1.8-as. És majd egy linket készítek nekik, Mediafire-ön is le lehet nyugodtan tölteni. Na, akkor meg is mutatom a használatát. Létre kell hozni egy mappát. Legyen az, hogy tutorial, de akármi lehet a neve. Utána először az 1.7-essel mutatom meg. Berakjátok a mappába. Utána egy új szöveges dokumentumot létrehoztok, megnyitjátok, és ezt a kódot, hogy hoppá. Igen, mindjárt mutatom, melyik kódra gondoltam. Azt hittem kimásoltam, jó, nem baj. Igen, erről a kódról beszéltem, most segítségül hívtam magamnak egy másik config fájlt, ugye a crabbukkit.jar. És igazából, hogyha ez true van, akkor csak az eredetisek tudnak följönni, még hogyha a config fájlban is beállítjátok. Ha true, vagy a true, a false-nál meg a nem eredetisek is föl tudnak jönni. Többivel nem érdemes itt szórakozni, de a mentés másképp. Minden fájl és run.bat, vagy food.bat, vagy amiről meg tudjátok, hogy na, azzal indítjátok el. És ezek után el kell indítani ezt a run.batot, vagy a bat fájlt, az indítót, és akkor legenerálja a fájlokat teljes nyugodtsággal. De azért még pár dolgot megmutatok a server properties fájlban. Na, le is futott. Ilyenkor le kell stoppolni, nélkül vagy beírjátok, hogy stop. És utána ugye itt van az összes fájlotok. De még mielőtt elkezdenétek futtatni a szervert, igazából, hogyha hostolt szerveretek van, akkor ezt nem kell megtenni. Ezt a hosting akkor megcsinálja. Mindegyik hostnál így van. Server properties file. Itt igazából minden config fájlt érdemes Notepad++-szal megnyitni. Mert abban ilyen szép. És nem ilyen össze-vissza van. Akkor kezdem is el a fontosabb dolgokkal. Például, ha a világot raktok be, annak van egy mappája. És annak a nevét kell ide beírni, hogy használja azt a világot. Itt, hogy engedélyezve legyen a repülés. Ezt szerintem érdemes kinyomni. Itt van a következő, hogy kiírja, hogy az achievementeket kiírja a chatre, hogyha valaki eléri. Ezt érdemes false-ra rakni. Ezzel itt nem érdemes szórakozni, kivéve akkor, hogyha ide beírjátok ugye az IP-t, és nem indítja el a szervert, mert nem ismeri fel a portot, akkor simán átírjátok. És onnantól kezdve nincs macera. A világgenerálás típusa, igazából úgy is tudtok új világot generálni, kitörlitek a mappát, elindítjátok és újra generálja. Ugye, ide a seedet lehet megadni, ezt itt nem tudom. Ugye az IP cím, az építési magasság, spawnoljon-e falusiakat, ez a whitelist, a fehér lista, hogy csak azok tudnak bemenni, akiket egy config fájlba beírtak. Mindjárt megmutatom. Ide az állatokat, hogy legyen-e vagy ne. Igazából a true az igaz, a false a hamis. Hogyha ezt így valaki nem tudná, van hardcore mód is. Ez nem tudom mi. Ezzel valami adatokat lehet ott nézni a Minecraftosba, vagy Minecraftba. Itt kell kinyomni, hogy eredetisek vagy törtek is föl tudjanak jönni. Egyértelműen, hogyha a törtek föl tudnak jönni, akkor eredetisek is. Érdemes szerintem false-ra rakni, hogyha nem eredeti szervert akartok. A resource packhez meg linket kell rakni, és nem elérési útvonalat vagy valahogy beilleszteni ide. A PvP-t itt lehet kibekapcsolni, a játék nehézséget itt lehet beállítani, hogy legyenek command blokkok vagy ne.
ugye parancskockák, ezt érdemes true-ra rakni. Játékmód, ezzel lehet szórakozni, a slottal is lehet, szörnyeket is be lehet állítani meg, hogy generáljon-e falukat, templomokat, stb. Itt pedig át lehet írni a szerver nevét, amit sokkal jobb pluginokkal megoldani, mert így olyan macerás hülye jeleket ír ki. Így. És miután ez megvan, utána nyugodtan lehet pluginokat bepakolni meg, amit szeretnétek. Igen. Akkor szerintem ennyi. Akkor törlöm a fájlokat. Ugye itt lehet hozzáadni a whitelist az embereket, dőelmodó, vagy mindenkit. Itt akartok, beírtok. És utána megmutatom, hogy hogyan működik ez 1.8-al. Ezeket kiveszem. Kiveszem a crab bucketot. Nem a run.batot békén hagyjuk, utána a többi fájlt itt töröljük. Lomtárból kiszedem. Itt a bucket 1.8, bocsánat, szórakozik az egerem. Megnyitom a mappát, és ugye az 1.8-et előre ki kell szedni, vagy utána. És akkor, hogyha ezt elindítjátok, akkor már is az 1.8-as fájlokat fogja legenerálni. De, ugye ha mi ezt elindítjuk, leáll a szerver, ugyanis van egy ilyen EULA mappa, vagy fájl, a Mojang EULA, és ezzel így el lehet fogadni az EULA-ját, hogy igazából tudjuk futtatni. Mert, hogyha ez nincs beállítva, akkor nem tudjuk futtatni. És utána folytatjuk a run.bat indítását, és ahogy látjuk, generálja le a fájlokat. Hát még nem kezdte el, de le fogja mindjárt generálni. Látjátok, itt van egy csomó fájl, és erre a mappára, ugye ezt le lehet szedni 1.7-es spigotot is, és ott is van egy ilyen command mappa. Abban majd egy külön részben fogok kitérni. Igazából egy konfigurálási sorozatot fogok elindítani. Leginkább azért, mert Battlefield rész lehet, hogy nem lesz többé, mert nem indul el a tört fajta, de lehet, hogy lesz Cségó. Csak így ezt így megemlíteném. Így nem tudná a dolgokat. Így, és akkor itt is van a server properties, és itt is mindent beállíthattok, amit akartok. Hát igazából nagyon mást így nem tudok bemutatni, ez egy röpke 8 perces videó volt, nem több, nem kevesebb. Úgyhogy hát én el is köszönnék, álmodó voltam, sziasztok!